Fél idejénél tart a Vidor Fesztivál, a versenyprogramban több budapesti színház is fellép. A Katona József Színház egyik különleges produkciója, a Két Korea újraegyesítése nagy sikert aratott a nézők körében. A rendező Máté Gábor, valamint az előadásban játszó Fullajtár Andrea és Kulka János nyilatkozott stábunknak. A Két Korea újraegyesítésének ön a rendezője. Milyen az, amikor az ember vígjátékot rendez? Azt mondják, hogy nehéz vígjátékot rendezni és vígjátékot játszani is. Főleg azért nehéz, mert véleményem szerint nem pontosan úgy kell nekiállni, hogy az ember feltétlen vígjátékot rendezzen, mert ha mindenáron nevettetni akar, akkor valószínűleg az nem fog neki sikerülni, hanem mi úgy tartjuk, hogy az igazságokat kell jól ábrázolni, jól meg kell találni, és ezekben a színdarabokban úgy van sűrítve valahogy az élet, hogy azok valamilyen komikus hatást váltanak ki. Tehát ha jól csináljuk, akkor el tudjuk érni ezt a komikus hatást. Ha nem jól csináljuk, akkor és mindenáron forszírozzuk a nevetést, vagy a nevettetést, anélkül, hogy fontos életpillanatokra tudnánk valamilyen módon rámutatni, akkor valószínűleg rosszul csináljuk, amit csinálunk. Különleges a szerkezete a darabnak, hiszen több etüdből áll. Ön hány etüdben és hány karaktert formál meg? 6 jelenetem van, mindegyik másik karakter. Én nagyon szeretem, ez kifejezetten egy színészpárti darab. Szerintem mindannyian nagyon élveztük a próbaidőszakot is, meg játszani is nagyon jó. Milyen figurákat alakít? Például alakítok egy nőt, aki egy olyan kapcsolatban él, amiben állandóan visszatér a fejében a régi szerelme, és egyszer ez valóban meg is történik, hogy a halottnak vélt szerelme az felbukkan. Akkor játszom egy babysittert egy olyan házaspárnál, akiknek igazából nincs is gyerekük. Játszom egy esküvőben mennyasszonyt, ahol kiderül, hogy a vőlegény a család összes nőtagjával volt már. Hát ilyeneket. Mennyire abszurd a darab? Milyen a humora? Nagyon, nagyon könnyed francia humort kell elképzelni természetesen, de mellette azért minden jelenetnek nagyon-nagyon erős drámaisága is van, tehát nem akar felhőtlenül szórakoztatni, hanem sokkal inkább azt akarja az előadás, hogy azért megérezzük a lehetetlenségeit a kapcsolatainknak. Több etüdből áll össze ez az előadás. Mennyire nehezíti meg a színész dolgát ez a szerkezet? Nem nehezíti meg, mert nagyon kalandos dolog, vagy nagyon szokatlan dolog ez, hogy nem egy szerepet játszunk elejétől végéig, hanem ugrálunk tulajdonképpen egyik karakterből, egyik szerepből a másikba. Bizonyos szempontból persze nehezebb, mert élesebbek talán a váltások, vagy így a kontúrok a különböző jelenetek között, de maga az írott anyag nagyon, nagyon tartalmas, nagyon, nagyon gazdag, érzelemgazdag, nagyon jó humora van, sok nagyon szeretem, amiről szól. Nagyon tényleg igazi öröm játszani. Ön hány karaktert alakít a darabban? Képzelő, nem számoltam meg, de szerintem olyan 5-6, hat, talán 6. És van olyan, amelyik kedvesebb esetleg, mint a többi? Hát nem szép dolog azt tudja mindig ilyen kedvenceket tartani, de egy van, amit talán a legjobban szeretek, az egy idősödő házas pár története. Szirtes Ági játssza a feleségemet, aki egy Alzheimer kórban szenvedő asszonyt játszik, aki egy intézetben él, és a férj naponta látogatja. És egy nagyon szép negyedórás jelenet a kettőjük egyik ilyen mindennapos találkozásáról. Nagyon szép.